amilyen formán volt, illetve most amilyen van 10 évvel később, egész más. És azt hiszem most értettem meg, hogy amikor bekészültem és megláttam az első képeket magamról, hogy milyen az a érett izomzat, amiről beszélt annak idején az edzőm. Holnap be lesz durrantva. Vidéken nőttem fel, úgyhogy sokat sportoltam, és én nagyon szerettem focizni, úgyhogy állandóan fiúk társaságában lógtam. Akkor költöztünk egyébként Pestre is, amikor pont elsős gimis voltam. A pesti gimnáziumban viszont hát a tesi óra azt, hogy milyen szabad foglalkozás volt. Nem szerettem a szabad foglalkozást, nagyon hiányzott a mozgás. Amikor eljutottam a közelünkben nyílt edzőterembe, 20 éves voltam, és akkor még az aerobik nagyon díj volt. Akkor nyitottak az első fitnesstermek Pesten, hát ez a 90-es évek közepe, 94-95, tehát itt járunk, és nagyon-nagyon tetszett nekem az, hogy ott csapatban vagyunk, hogy zenére mozgunk. Egy fél évvel később jutottam az edzőterembe, ami tulajdonképpen a földszint helyett a pincehelyiséget jelentette. Ki voltak téve a falra Miss Olympia meg Mr. Olympia képek, ugye szépen egymás után, és ott pont kiszóltam a Miss Olympiát, és néztem a Renda Murraynek a képeit, és láttam, hogy úristen, milyen szép háta van, milyen szép válla van, minden milyen szép volt, és mondom, én is ilyet akarok, nem is tudom, hogy honnan jött egyébként. 96 márciusában vettem az első kondibérletemet, úgyhogy azóta is ezt így nyomom. Azt, hogy megnéztek az utcán, az egy dolog, de hát én azt szeretem. Nekem az nem rossz, hogy egy picit kitűnök a többiek közül, és amikor kockás hassal megyek az edzőteremben nyáron, az egy jó érzés, amikor megnéznek. Én úgy kerestem partnert, hogy aki nem sportolt, az nem jöhetett szóba. És nem azért, mert hogy nincs jó teste, vagy nem tudom. Ha nem jár valaki sportolni úgy, mint én, akkor az nem fogja megérteni azt, hogy mi az, amikor nem mehetek egy edzésre, hogy miért izgulok, hogy oda érek, vagy nem érek oda. Miért izgulok azon, hogy most 2 hét nyaralás, vagy 3 hét nyaralás, hogy 2 hét marad ki, vagy 3 hét marad ki. Nekem nem mindegy, ezt nem mindenki érti meg, és aki nem sportol rendszeresen, annak nincs egy ilyen rendszer az életében. És ha valakinek ez a rendszer ez nincsen meg, akkor nem fogja megérteni azt, amit én csinálok. És ez nagyon gyorsan megbillenti az egész összhangot. Nekem is a párom például nem abban támogat, hogy most kihúzza a széket, amikor elők a vacsorához, hanem amikor hazajövök, és egy diétás időszak alatt, pláne versenyhez közeledvén, és látja rajtam, hogy beszélni is fáj, akkor ezt elfogadja, és nem megsértődik, tehát az óriási segítség. Az akaraterő menet közben hogy is alakult ki, szerintem én nagyon akartam egyébként az első versenyeknél bizonyítani, meg akartam mutatni, hogy én meg tudom csinálni. Azért az első szezonban napi 1000 kalóriát ettem 13 héten keresztül. Azt, hogy ha én tudom, hogy én milyen lesz a vége, akkor lehet, hogy nem kezdtem volna bele, de azért nehéz volt. Viszont amit megláttam a tükörben, az mindig kárpótolt. Most lehet, hogy hülye hangzik, de attól én még éhes maradtam. Csak tudtam, hogy akkor jó úton haladok, mert hogy azt kezdem látni, amit látok a falakon kitéve a képeken. Azt hiszem, hogy ez a magamnak teljesítek, ez bennem, ez viszont ez erős. Azt mondhatom, hogy ez bennem ez nagyon működik, és én szeretném a legjobbat kihozni. Igen. Eltelt néhány év a 13 óta, az utolsó szezon óta. Világbajnoki címmel hagytam abba ugye a versenyzést 13-ban, és utána ugye a verseny is abban maradt, de az edzés ment, én utána nem hagytam ki. Sőt, voltak évek, amíg még nyaralás alatt is csináltam heti 3 edzést. Éreztem magamban valami feelinget, hogy újra be kéne készülni. Ez egy teljesen jó dátum lenne, mert 23, 10 év után
újra egy jubileum, újra debütálni a színpadon, hogy milyen jó lenne. Megint meg fogom mutatni mindenkinek, ez az érzés volt bennem. És mindig, amikor kardióztam, nyomtam az 1 órákat, és néztem közben a teremben az embereket, hogy edzenek, és mindig az volt bennem, hogy jaj, de jó, hogy most nekem van célom, és én tudom, hogy miért küzdök itt, és hogy egy picit más vagyok, mint a többiek. A világbajnokság kim volt Szlovéniában, sikerült megnyernem a világbajnokságot, és akkor maradhattam a profiért. Az nekem egy nagyon-nagyon jó érzés.